embereket, akik el is hiszik ezt, hogy valóban. Nem vagyok az emberekkel hiszem. Ma is megtettem egy lánya, és mondhatom, hogy jó kapcsolatot alakult közöttünk. Abszolút véletlenül úgy ki a lépés, hogy ő egyébként operatőr vágó, meg van a felszerelése, és ő ajánlotta fel a szituációt. Én ágáltam. Jó vagyok, szerető lélek. Tessék a 500 000, tessék! Ki is nyerhetek 500 000-et. rtlklub.hu per van a háború, ide kell feltölteni a klippeket, és ha mentoroknak is tetszik, apukám, dől a lé. Ennyi. A jó ötletek és jó fogások támogatója a jófogás.hu. Renault Fluence Technofil, Automata Klíma, MP3 rádió, ESP, Alufermi, Renault Fluence, már 2.840.000 forinton. Csak egyszer van Renault hónap. Ne szalassza el! Válasszon ajánlatainkból a Renault.hu most, mert már csak 4 hét van hátra.